Szia drágám, megjöttem. Boldog Valentin napot. Ez meg micsoda? Virág, meg gyűrű, amire tavaly is vágytál. És hoztam neked virágot, meg gyűrűt, mind a kettőt. Nem jó? Komolyan? Neked semmi nem jó? Persze, hogy nem, mert tavaly egy elosztót vettél. Mert arra vágytál. Nem tudtad bedugni a porszívót az Xbox-tól. Így be tudod dugni a porszívót, én meg tudok játszani. Hát nem ez a legjobb ajándék? Na jó, elég. Idén többször is célozgattam, hogy valentinnapi fotózást szeretnék Krisztánál. Mikor? Kinek? Hogy? Kiírtam neked a hűtőre, a laptopodra, az Xboxodra, elküldtem neked Messengeren és elküldtem e-mailen is. Nem, így se jutott el az agyadig. Nekem biztos, hogy nem. 2 másodperccel később. Ma is kinn alszok. Nehogy te is így járj. Foglalj időpontot Krisztánál Valentin napi fotózásra a honlapján. www.krisztastudio.hu You told me when I messed up, you told